Nincsen sok választás, azért nincsen, mert elkurtuk. Nem kicsit nagyon. Európában ilyen boszmeséget még ország nem csinált, mint amit mi csináltunk. Meg lehet magyarázni. Nyilvánvalóan végig hazudtuk az utolsó másfél-két évet. Teljesen világos volt, hogy amit mondunk, az nem igaz. Annyival vagyunk túl az ország lehetőségein, hogy mi ezt nem tudtuk korábban elképzelni, hogy ezt a magyar szocialista párt és a liberálisok közös kormányzása valaha is megteszi. És közben egyébként nem csináltunk semmit 4 évig. Semmit. Nem tudtok mondani olyan jelentős kormányzati intézkedést, amire büszkék lehetünk azon túl, hogy a szarból visszahoztuk a kormányzást, a végére semmit. Ha elkezd számolni az országnak, hogy mit csináltunk 4 év alatt, akkor mit mondunk? Természetesen a dolog az nem szépen, nyugodtan, aprólékosan fölépített, nem őrült lóhalálában készülnek, egy darabig nem csinálhatjuk. De hogy kiderüljön, most meg már olyan rohadtul kell csinálnunk, hogy majdnem belegedünk, aztán lassan fölbukunk, mert nem bírjuk jobban a tempót. Ez a helyzet, közben meg kell állapodni még a szabad demokratákkal, mert még miniszteri problémák ismeritek. Elfúrtunk, nem kicsit nagyon, lári-fári, hé, kígyózva, igen. Elfúrtunk, nem kicsit nagyon, lári-fári, hé, kígyózva, igen. Mi lenne, ha nem az egymás közötti faszkodás miatt veszítenénk el a népszerűségünket, hanem mert csinálunk nagy társadalmi ügyeket. És nem probléma, hogy elveszítjük akkor egy időre a társadalom a támogatásunkat, aztán majd visszaszerezzük, mert majd megértük, és el lehet majd menni vidékre nyugodtan, hogy megcsináltuk a 700-át. Elfúrtunk, nem kicsit nagyon, lári-fári, hé, kígyózva, igen. Elfúrtunk, nem kicsit nagyon, lári-fári, hé, kígyózva, igen. Erről szól a politika, nem arról, hogy melyikünkből lesz kerületi polgármester, mégis hány darab helyettese lesz. Szóval azt tudom nektek mondani, hogy álljunk meg, csináljuk meg. Erről szól a politika, nem arról, hogy melyikünkből lesz kerületi polgármester, mégis hány darab helyettese lesz. Szóval azt tudom nektek mondani, hogy álljunk meg, csináljuk meg.